típusról van szó, de Blackboardnak van belőle 2, amivel utaztatják az embereket. Egyébként volt ilyen, hogy elkezdtek a Molnár-Csúkot, hogy 20 000 helikoptereznek abban. Én vezetek műsorokat ilyen sétarepülő hétvégéken, egy hétvégén gyakorlatilag 3-400 műsorok elé jegyeket vásárolni erre a helikopterre. Ráadásul párhuzamosan ahol tetszenek látni, mert nem csak úttól, hogy csak úgy egyszerűen, hanem ők bizony rettenetesen határozottak, párhuzamosan, frontba, ugyanabban a sebességgel, ugyanabban a magassággal dolatnak. Tudni kell, hogy itt gyakorlatilag egymást nézik. A kabinban nem néznek, nem figyeli a köszereket, csak egymást nézik köteli kerülésnél a másik. Csak az a fontos, hogy a pozíciót tartsák. Egyébként motorszárnyakra hívják ott körül, amit forog, többek szerint ez egy egyszerű mezei ventilátorlapár, hiszen ha ezt megáll a pilóta, akkor lesz. Ezek igen, tehát ez ilyen magas szemet nézzük közben, ijesztjük a parkolóba beérkező embereket, parkolás már egyébként ingyenesen, elég sokan vagyunk. Közszipéles fizetőrendszerünk van, és az infósátonnál lehet kártyát váltani, hogy valakinek erre vonatkozóan, hogy csak kártyát fizetés van. Tessenek megnézni és mondjuk összességében nem tudom, hogy melyik nemzeti színben össze akartak hozni, hogy fehérek meg a parkolóban utasok, és akkor megvan a piros fehér zöldel helyre. Egy ilyen spécik ügyfelővel egyébként annyira röviden látványában is valamit, igen, az ki is mutat, ügyesen szépen, látványában is, igen, manőverek szervezetáról is igyekeznek olyat csinálni, olyat létrehozni, olyat megvalósítani a pilóták, ami nagyon élvezett, és közlenek látni, hogy az önök szemmelátában történik, tehát nincsen az igényes alapára kapcsolatban, hanem nincsen az önök szemmeláttára történik. Egy túlgó fokozatra kapcsolat, valószínűleg ez a munkárégetés a helikopter, ki pedig oldalazik szépen az MBM történettel köteléknek az egyik darabja, ami szépen oldalasan azért arra érdekes, oldalazban menni, ugye drifteni tudnánk az autóra, az is nehéz, helikopterre kérdezett, mert olyan, hogy nem végez szintén a menetezőt rá, úgy kell vezetni. Egy picit elmére nézzük ezt, hogy el nem menjen az utolsó. Ugye, ebben a kettőt ennek is.